A tartományi kormány és az újvidéki vásár vezetői aláírták azt az együttműködésről szóló szerződést, melynek értelmében a kiállításokon a vajdasági kormány aktivitásait is népszerűsítik. Pásztor István szerint annak ellenére, hogy az idei költségvetés jóval nagyobb, mint a tavalyi, még mindig nem elegendő. Nehéz megpróbáltatásokkal terhesé fog lenni. Biztos, hogy a lehetőségek azok sokkal szűkebbek és visszafogottabbak, mint az igények. Az a fontos, hogy ezeken a lehetőségeken, ezeken a mozgástereken belül megtegyünk mindent annak érdekében, hogy segíteni tudjunk azoknak, akik ezt ambicionálják. A tartományi gazdasági titkárság támogatni fogja a regionális vásári rendezvényeket is, többek között a szabadkai, a topolyai és a nagybecskereki vásárt is. Különböző pályázatokat írunk ki a vajdasági cégeknek a vásárokon való megjelenését elősegítendő. Már most az elkövetkező 10 napban megszületnek a döntések, amelyek az első fél évre vonatkoznak hazai vásároknak, illetve a külföldi vásárokon való megjelenésnek a támogatására. Az idén az újvidéki vásáron 23 rendezvényt tartanak 14 terminusban. Az évad február 24-én kezdődik a könyvvásárral, az Art Expo-val és az oktatási kiállítással.